Nézzük, hogy mire lesz képes. Van-e Popeye alkarja? Jól szedi a lábát, egyből megkapta a másodikat, okosan szépen éven gyorsan elmegy. Nézzük, hogy elakar a Yokohama arra, hogy lyukot tartsa ezt a kettes golfocskát szépen befordítja, ott a szép, gyönyörűen pont annyit, amennyit kell. Willis is Willi tényleg nem kezdő. Lássuk azt, hogy hogyan nézzük az átországciót, ő is tudja, hogy okosan nem kell túlságosan spinálni. Lassan jár tovább értelmen a pálya minőségen itt. Talán ez a jó megoldás. Picikén távol, okosan nem csúsztatja túl. Ott most rúgnak, hasszoljon, nézem, azt is jön, döntnek a francba. És így nyúlik egy igazi dível az egyenes. De az a... Nézzük hátsó szekciót, hogyan tudja szóválni, szépen körzözni, pont annyi, amit kell. Mondom én. Citra az ágyba, igaz? Jaj, szép hasonlataid van. Drága testvérem, de ma itt fürdeni fogsz, ne felejtsd el. Na nézzük, ott is gyönyörű, nézzük. Ez az. Küld neki, ha füstöljön! Mint a régi rága kamion. Egy istenet rakott a támára. Ott nézzük, nézzük, hogyan jön neki gyors. Részidőt nézem a fiúkról. Nagyon szép kicsivel megfordította. Ott egy kicsit és a félegyenesre már ráfordul.